Te nem akarsz innen elmenni? Amúgy meg. Csak kérdezem. Na, várakozzunk még egy 4 órát. Még 3 vagy 4 nap van hátra. Valaki azt hittem, hogy tudtad. Tudom, hogy nem tudod, akkor szóltam volna. Benni, honnan tudtam volna, amikor nem is játszok a játékkal? Csak néha. Ez még mindig nem ment el innen. Elment, végre elment. Kinyitás, haladó. Ez mindenhová jó, ez is mindenhová jó, ez csak belülre jó, ez is mindenhová jó. Igen, és akkor oda kellene még egy 3-as, ami nem. Hát akkor nézzük meg ezt. Mert ez jó, és akkor kéne egy 2-es, az úgy nem jó. Igen. Ez így jó. És akkor oda kellene még egy. Ez nem jó, így se jó. Így jó, de akkor viszont kéne egy 2-es. Így ide. Igen. Igen. Ez csak így jó. Igen, és akkor oda van még egy másik is. Ez meg így. Személyes napló. Igen. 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 Új kezdet. Alanyi naplók, A10-es alany. Alany A09. 8-as alany. A Dominion projekt. Ezt keressük. Üdvözlők az Infinite játékban, reméljük, hogy megtalálja az áttörés jelentő kutatásokat, amire szüksége van a projekt Dominion tökéletesít. A Finance Savage kutatási és fejlesztési vezető nagyon ajánlotta ön. Bla bla bla. Igen, és most az pedig finomított rocsit szállítmány. Tudok gyors utazni? Miért is tudnék? Jól van, engedjetek ki innen most már. A klinika. Én csak visszavettem, ami a miénk volt. Megyek már, megyek már. Viktor, szavasz Viktor. Köszi, köszi. Jó estét neked is, mi újság? Igen, és már megint eltévedtem a saját hajómon. Az vicces? Vagy nem? Hol volt? Ez az, igen. Áthelyezés erre. Erőforrások, alkálok. Igen, alumínium, igen. Oj. Na még egyszer, lerakni akarom, nem elvinni. Monopropelláns, vanádium, nagyon jó. Egyéb. Jól van. Na, Benni, vedd rá Viktort, hogy menjen kodozni.
What info Jack Store? Köszönöm szépen a követést. Nem tudom, hogy mi történt, hogy nem kaptam meg az infót. Holott működnie kéne, úgyhogy kipróbáljuk, hogy miért nem működik. Azért, mert ő úgy gondolta, hogy nem akar működni. De miért nem? ...18 órával ezelőtt. Arról jól késtem. És miért nem akar működni? Pillanat, erre most rá kell jönnöm. Cím, hangvezérlés OBS-en keresztül, egyéni képkocka által használata. És ez vajon miért nem akar működni? És egyik sem nem működik? Ez így nem jó. Pillanat, türelem. Addig nézzétek a pörgőforgó mi újságot. Nézzük meg a szép űrhajónkat. Jó, a reklám most engem nem érdekel. Recent Events. Igen, és hogyha itt újra küldöm, akkor mi történik? Semmi sem. Ez nem fasza. Na, erre még rá kell jönnöm valamelyik nap, hogy ez miért nem akar működni. Mert ennek most így nem örülök. Elnézést kérek, hogy nem működnek az alertek, de miért nem? Pillanat, megnézem még itt a Facecam, Gameplay, OLA, Facecam, figyelés és kimenet, pedig kellene, hogy szóljon is. Sound alertnek is kéne szólnia. Hát ez most így kellemetlenül érintett, mert én azt hittem, hogy működik. Na, erre majd még ránézek, mert térjünk vissza a játékhoz. Mikrobi, szavasz Mikrobi. Na. Voli! Előző területre való belépés. Ah, rosszul nyomtam. Rozgom. Neon.
Megyünk, jelentünk szépen, így visszaszereztük a cuccot. Na, hát Benni az fasza. Got my eye on you. Nice to catch you in the office. Megvan a cucc. Is that my beautiful shipment? You Az were right ám. about this one, Masako. Egy küldeményt, remélhetőleg mindenki ott van és minden rendben van. Egy küldeményt, én mindig elvégzem a munkámat. Looks like it. This should be more than enough. Now, I shall excuse myself and get to work on finalizing this prototype. So, what did you learn about CM Station RC-1? Az Infinity felbérette az ekliptik zsoldosait, hogy megszerezzék a szállítmányt. Lucas must be desperate if he hired them to collect the Rothosite. Were there any survivors? Nem. De gondoskodtam róla, hogy ekliptik vérrel fizessen. Senki sem élt. Az Epikus megölt mindenkit. Nem vagyok benne biztos. Hát, nem volt. Good. I may not condone murder, but I refuse to have sympathy for indiscriminate killers like Ecliptic, especially after massacring innocents working for us. Now, I also had a report that you were spotted at the clinic. I take it you traced the shipment there? Igen, az Infinity RTD-nek van egy magánszerződése a klinikával egy biztonságos szárnyra. Dr. Lane? I believe Vina is familiar with his work, specializing in neurosurgery. Were you able to determine what he was doing at the clinic? So, it sounds like Lucas has reached a new level of desperation to ensure his future as CEO. I'll make sure Yuko's team extracts every bit of information they can from the clinic's database on this. Between hiring Ecliptic and unauthorized human trials, we have enough to take Lucas down for good. And with the Rothosite secure, it's almost time for us to make our move. Na, kezdjük el. Head up to the executive floor and speak to Végrehajtó Dalton. emeletre is beszélj He has Daltonnal, an hogy update tájékoztat for téged you a on the tégla mole's kilétéről. identity. I've called a meeting and I expect you to attend. It's time to put the final plan in motion. A végső terv 4800 kredit, Rekonstin, orvosi készlet 2. Közben visítsatok már a csetel, ha nem venném észre, hogy valaki bekövetett, vagy bármi esemény van, amit nem látok az értesítések miatt. Szóval, bocsi, csak ebédet írtunk. Milyen ebédet? Hova kéne mennem? Ott arra föl. Jövök ide megint a biztonsági góréhoz. Good. Csé! You're right on time. I re-evaluated all the evidence. It took every resource I had, but the final answer is clear. Ularu is the mole. Tudtam, hogy imagináltatlan. Yes, you made the right call. Jövőt élbénet. Ja, értem. Pedro sajnos még mindig nincsen meg a technikai While we both agree feltételeim. Ularu Pedig is mennék. guilty, we need irrefutable evidence before presenting this to the board. For now, we lead everyone to believe that Imogene was the mole, and the situation was dealt with. Tegyél úgy, mintha Imogen lenne a tégla, hogy Ularu ne fogjon gyanút. Good.
Keeping Ularu in the dark is the key to taking her down. Masako has tasked Ularu. We believe she'll take the chance to incriminate Masako within the program. So this could provide the evidence we're looking for. You will be tasked with the assignment to infiltrate Infinity. So before you go, I want you to bring that program to me. Amilyen programot ad nekem Ularu, az a tiéd. Kizárt, hogy más Masakót is beváltja. Good. Once Ularu believes she's properly deflected any suspicion, I have no doubt she'll be bold enough to hide something within whatever program she writes. Now, let's attend a meeting. Foglaljon helyet a tárgyaláson. Hol megyek ki? Hol jöttem be? Tárgyalás. Na nézzük, mi történik a tárgyaláson. We called you all together to discuss a recent security breach. We discovered a mole within the company who leaked vital information about Project Dominion to Infinity Ltd. You've got to be kidding me. Just don't tell me it's Vina. I think we've all noticed she's not here. Before you speculate any further, no, it's not Vina. The guilty party is Imogen Salzo, much to my disappointment. Our operative here obtained the evidence to confirm it. Imogen megpróbálta felhasználni a első. Igen, Imogen bevallott, hogy az Infinity Ltd-nek dolgozik. Imogen megpróbálta felhasználni szakértelmét, hogy Ularu téglának állítsa be. Imogen mindannyiótokat átvert, az itteni biztonság nevetséges. Hát legyen az első. Dalton, how does something like this happen? Imogen is highly trained. Ularu can even speak to that. We demand the best. So that's the threat we deal with. I may have well-trained operatives, but security is your responsibility, Dalton. This is a huge failing on your part. I accept the responsibility, but let's not forget, the mole has already been exposed and dealt with. Of course, thanks to another of my operatives. Nem hibáztathatjuk ezért Daltot. Talán valakinek jobban kellene figyelni az alkalmazottaira. Hát, Daltont bevédjük. Watch me. Imogen's been dealt with, so bickering is pointless. All I care about is reacquiring our property and what this might be costing us financially. Vina is completing the internal neuroamp prototype as we speak. Our operative will receive the implant, infiltrate Infinity Ltd, and obtain any and all research. I have it on good authority the experimentations they've done to replicate the missing pieces of our work have resulted in fatalities. Viktor, válságterv. Ugorj el, van itthon egy majdnem egész rekesz csatos német söröm, tegnap kaptam. Adok belőle szívesen. Illegális emberkísérleteket végeztek a klinikán. Ne feledkezzünk meg az Infinity által felbérelt zsoldosokról, akik megölték a CM Station RC1 összes alkalmazottját. Ha nyilvánosság megtudja, mit csinálnak Lucas Drexler, fejét akarják majd. Botched human trials and murder for hire? You don't bounce back from that. At least not with Infinity's legal team. If I may make a suggestion, we should give this evidence to David at SSNN. It's the best neutral method of releasing this information to the general public. That'd make my job easier. David it is, then. Masako, the internal neuroamp is ready if you want to send down the Akkor candidate. külön jelöltet. I hope you're ready for this. Mindig készen vagyok bármit megtenni. And that's precisely why I know we can count on you. Na, menjünk arra Vina az will be waiting implantra. for you in the neuroamp division in R&D. Once you're done, meet me in my office. Be ready to discuss the details of your next assignment. Ugorj el, Viktor, egy 4-et adok. Azon nem múlik.
Na, menjünk az implantért. Öcsémnek is adtam ma 2, tegnap én is elpusztítottam 2, de hát van még a rekóba. Kutatás és fejlesztés. Are you sure you're okay? You left pretty fast. Mert holnap már reggel megint megyek dolgozni. Double check those measurements are right. This unit does not possess advanced Here's my lucky candidate. De szerencsét, remélem készen állsz egy csodálatos utazásra. Na nézzük, örülök, hogy részese lehetek. Yes, I always love a willing subject. Now, just a few details before we begin. Obviously, we'll be putting you under. I'll be making a small incision in the back of your skull where the internal neuroamp will be fitted. The whole procedure should only take 3 to 4 hours with little to no downtime afterwards, provided DeMarcus got everything entered correctly. Did I not just say I quadruple-checked the numbers? You know I'm just giving you a hard time. Besides, I've got to make sure my patient is reassured. Biztos vagyok benne, hogy minden rendben lesz. Of course. We've got, what, 5 PhDs between the two of us? 6, but who's counting? All I'm saying is that you're in good hands. Now, just lie down on the table once you're ready, and we should be good to go. Így van, react. And zone 3 element, Streamlabs. Streamlabs. Events, again, set of guide, react, all in one. All right, let's get this party started. Well, well, look who's finally up. The operation was a success, obviously. Once you're able to refocus, let me know how you're doing. A Szévinával mindjárt fogok vele beszélni. So, how are you feeling? You look good? Jól vagyok, úgy tűnik minden a régi. That's exactly what we want. Just a couple quick notes before using the internal neuroamp. First, you can only influence one person at a time. And second, the effect is temporary, so be prepared if you use it in a combat situation. Megértem. Great. Now let's test this sucker out. DeMarcus has graciously volunteered for science, he says. Emelk, lássuk, mire képes ez a belső That's neuron. the spirit. DeMarcus loves being hands-on and experiencing things on his own. It's probably why he's the second most published scientist here, after me. Just head up the stairs nearby to the observation deck. Menj fel a figyelőterembe. We don't get a lot of visitors up here. Nyomd meg az F-t a szkennel megnyitásán, és célozd meg a személyt, akit manipulálni szeretnél. Nyomd meg az E a szociális képességek megjelenítéséhez, és válaszd a manipulációt. Miután a személyt manipuláltad, válaszd ki azt a tárgyat vagy személyt, akivel interakcióba szeretnéd őt hozni. Na. F.
Diplomácia, felbújtása, megfélemlítés és manipuláció mind olyan szociális képességek, amelyeket aktiválhatsz, amíg a szkennered fel van kapcsolva. Vigyétek a kurzort a célpont fölé, és nyomjátok meg az E-t, hogy előhívd a szociális képességeidet. Az egér görgetőjével válasz ki, mely képességet szeretnéd használni. Ha elbuksz egy szociális képességgel, a célpontod immunis lesz minden további szociális képesség próbálkozására. Aha, tehát így ráviszem. E. Manipuláció, manipuláció. Aktivál. No, azt tegyük csak el. Igen, és őt most hogy bírom mozgatni? Ajtó, nyisd ki. Használ, E betű. Funkcionális kísérlet sikertelen. És én téged hogy mozgatlak most őszintén? Mert hogy így én mozgok. Ja, hogy azt kellett volna felvetetni vele? Ó, de jó. Na, kezdjük előről. Betöltés, automatikus mentés, az ilyen ipari. 10-17. Az mikori lehet? Az nem mostani. Na, kezdjük csak előről. Nézd, már van itt egy fegyver. Na, próbáljuk csak meg még egyszer. Úgy. Azt vegyed föl. Fölvette. És most menjél ki. Ha valaki más elnéz, bla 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 bla. És most megszűnt ami újság. Biztonságos ajtón ellenőrzés. Kinyitás. Menjél oda. Feloldva. Teszettem kulcs. Várjatok Vinra és Demarcusra. Na, halló! Veled mi van? Oh my god, that was incredible. What was it like? Wow. How to describe it? 1 minute I was excited about seeing how Hát, hogy lássam, hogyan fog menni a kísérlet. Next, I had a brief moment of disorientation and figured I must have lost my train of thought. It felt eerily natural. And yes, I admit it, just as you predicted. I knew it, I knew it, I knew it! I can hardly wait to finish writing up my latest dissertation. And you owe me 100 creds. I'll be keeping myself under constant surveillance now. I'm curious if any other side effects may manifest. Copy URL. Egy pillanat türelmeteket kérem csak. Közben itt idegesít ez a nyomvat. Mi ez? Ctrl V. Igen. Oké. Jó.
Megjöttünk. Így. Nagyon jó. Konzerent Divine Chatbot. Pillanat, csinálom. Activity feed. Igen, és ezt ha most újra küldöm. Működik. Nagyon jó. Nagyon jó, működik. És már kicsit nyugodtabb vagyok. Rendben. Beszélhetek most már veled? So, tell me all about it. How did it feel? Any side effects? Nem igazán, egyáltalán nem éreztem semmilyen. Yes. Good. Hear that, DeMarcus? That's 2 for 2 now. I heard. It really was fascinating how all I experienced was a moment of disorientation. It's truly remarkable tech. Benni nézi Lazaruszt? Hadd nézze csak. When it comes to your job, you bet it does. Besides, the neural amp is in total control. If a subject's morals or beliefs in something are strong enough, we still see points of failure. That being said, it's been interesting to discover the actions our subjects sanction in their own minds. Okay. As much as I'd love to go over the details and potential of this amazing piece of technology I created, Masako wants to see you. It sounds like you have an assignment to complete, and DeMarcus and I have a lot of notes to record. Beszélnek a szó az irodájában, és megmókoljuk, hogy azt csinálja, amit én akarok. Vezetői irodák. Na, te meg J2. Addig, ameddig nézitek a streamet, addig nincs baj. Vagy hát úgy gondoltam, hogy ezt a streamet is. Na. Look, you're here. I wasn't sure how accurate Vena's promise of no downtime was going to be. Now that you've been outfitted with the internal neuroamp, it's time to put that tech to work. We're sending you into Infinity Ltd. Lucas Drexler is about to learn exactly why you don't steal from Ryujin Industries. Elejük, hogy azt kívánja majd, bárcsak soha ne hallott volna a Dominion projektről. And wish he shall, every day, while he rots away in prison. All right, Yuko has provided a layout of Infinity Ltd. You have 2 options for this assignment. We'll be providing you with the means for both. Option A, you gain entry through their maintenance access on the roof. Option B, we give you an assigned identity and arrange a meeting for you. Majd kitalálom, hol értem. A lehetőség, bármit, hogy ne kelljen közvetlenül az emberekkel foglalkoznod. B lehetőség, imádom a lehetőséget, hogy használhassam a színészi képességemet. Hát, majd kitalálom, hol As long as értem. you're prepared when the time comes. Now, depending on your preference, you'll either find yourself in the maintenance hallway or the marketing department. From there, you have 3 targets. First, you have Lucas Az első Drexler's Lucas Drexler számítógépe, ami a végrehajtó szinten található, irodájában található. A második Fayer Sensoron számítógépe a kutatásfejlesztésben. És harmadszor meg kell szerezni a prototípust, amin ők dolgoznak szintén a K+F-ben. As you can see, you've several floors to traverse. So I hope you're prepared for an adventure. Nem probléma, megbirkózok vele, kemény vagyok. Now, I had Ularu create a program that you need to run on both Lucas and Faye's computers. I'll let her explain the details. You see, once we expose Infinity Ltd, all of their data is going to come under intense scrutiny. We only want the public to know about their mercenary hires and unauthorized human trials, but Project Dominion needs to remain confidential.
I've created an overseer program that will gather all the evidence we need, and at the same time delete anything relating to Ryujin and the internal neuroamp. Jó, így nyilvánosság soha nem fogja megtudni, az Infinity Ltd. Sikeresen ellopta a Rilin iparágakat. Megértem, hogy egy bűnügyi nyomozás nem a legjobb módja az új kutatás bejelentésének. Megértettem, gondoskodom róla, hogy a munkát elvégezzék. Mi van azokkal az emberekkel, akik tudnak róla, mint például maga Lucas? Hát a legfelső. Exactly. And what the public doesn't know doesn't hurt them. No, we don't want a mess on this one. A body count will only distract from what we're trying to accomplish here. Simon Rychek provided some useful info on how to evacuate civilians from the building. I'm sure you remember him from Sidonia. Infinity's maintenance crew is understaffed. It's only a matter of time before pressure gauges go unchecked and they have a massive issue on their hands. Once that pressure becomes too much, every floor in the building is going to suffer from gas leaks, setting off an automated alarm to evacuate the building. Simon was able to get a passcode for you to access their system's computer, so you can force the heating system to fail. Jól van, minél kevesebb ember van az épületben, annál jobb. Jó tudni, hogy Simon még mindig a mi oldalunkon áll. Hol van a számítógép, amin ezt a jelszót kell használnom? Szóval kimarad, akivel foglalkozni kell, miután a civilek mind eltűntek. I'd highly advise you use it. This assignment isn't the time to test your abilities. The only thing you're out there to prove is that you can get this job done. We're also issuing you an operative suit. It should help reduce their ability to detect you. These suits are typically reserved for the senior ranks, but we want to reduce as much risk as possible. Szóval régóta használhattam volna. Köszönöm. Jól fogom használni az öltönyt. Szóval ebben hivatalosan is magasrangú ügynök lettem? Na jó. Well, you're still here, so apparently you didn't need it that bad. Once you've run the Overseer program and obtained the prototype, your final step is to deliver the slate to David Barron at the SSNN field office. If he asks questions, feel free to give him just enough information to pique his interest, but no mention of Ryujin or who you are. SSNN is used to anonymous tips. They'll do whatever verifications they deem necessary on their own to confirm the story. Ez az évtized vállalati sztoria. It certainly will, and we'll have front row seats. So, any final questions before you go? Nem, mehetünk. Good luck, and be sure to report directly back to me when you return. Here's Simon's passcode, your operative suit, the Overseer program, and your cover identity. Your cover ID card is encoded with roof entry and elevator access. Sisak, so that's your öltöny. ticket in, either way. Don't screw this up. Skylar Lumen? Skylar Lumen vagyok. Na, öltözzünk föl. Nincs is nálam ruha. Fitted business suit. Operatív sisak. Operatív öltöny. Hát gyönyörű vagyok. Jól van. Na most viszont szerintem el kéne mennünk Daltonhoz. Igen, odaadjuk neki a programot, amit adtak nekünk, mert nem jó helyre megyek. Odaadjuk neki a kamu programot, hogy nézze át, mert biztos, hogy van benne valami elcseszés. Bocs, nem ide. Na cső! You have the program. Tessék, tegyem, amit tennie kell. Igen, van, remélem megtalálod a szükséges bizonyítékot. Adjad, persze, hogy nem. Remélem tudja, mit csinál. Ular munkája már korábban is elkerülte magát. Biztos, hogy Ularunk nem fogja kihagyni ezt a lehetőséget. Földgyő program eltávolítva. Várj Daltonra!
Na, nyomkodd a gombokat, Dalton. Aha. The decryptions hit a snag. There's definitely something here. This is exactly what we needed. According to this code, Ularu intended to plant false evidence that would show Masako was working with Lucas. The moment you launched the Overseer program, a series of fabricated communication files would have been uploaded to the Infinity LTD network. One of them even frames Masako for encouraging Lucas to push for early human trials. I'm going to copy the necessary files off this slate and issue you a new one. I want to keep this one intact, so Ularu can't dispute it. All right. Now, we finally have the evidence we need to prove Ularu's guilt. Tehát Ularu fel akarta ültetni Masakót, és ez a felügyelő programját használja. Jó, mondtam Ularunak, hogy nem fogja megúszni. Egy megvan, egy még hátra van. Ideje meglátogatni az Infinity LTD-t. Yes, and had you not brought this program to me in the first place, you would have been the one planting the false evidence. Without that falsified evidence, Ularu is in for a big surprise. I fully expect she'll be eagerly awaiting SSNN's broadcast, anticipating Masako to be accused alongside Lucas Drexler. Here's the new slate with the revised Overseer program. Let's get this assignment finished the right way. Frissített felügyelő program hozzá, utazás új Atlantisra. Na. Klavó, majd kapsz vipet, hogyha leültünk már inni egyet. Jó? Viktor, te pedig nem vagy elégedett a C2 csapatoddal? Hát az ember nem mindig a legjobbat kapja. Ja, amúgy meg... What the fuck, gyors utazás. Új Atlantis. Hogy elbúj? Hogy elbújik a kis indikátor? Lépjem az Infinity vállalati központjába, használod a tetőbejáratot, vagy jelent bla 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 bla. Ó. Van eladó robot. Na. Nézzük, fegyverek közül. Jó, innen most nem adok el semmit, hanem nem vásárol, elad. És hol vannak nálam ilyen vackok? Jegyzetek. Ó, de ezek még kellhetnek, ezeket nem adjuk. Elsősegély ruhák. Blablabla. Most lehet, hogy nincs is nálam semmi fölösleges, amit el akarok adni. Habár az elsősegélyben vannak ilyen vackók, azt eladjuk. Elsősegélyben kell. Nem kell. Nincs pénz. Az Isten verje meg. Miért nincs pénz ennél az automatánál?